Szép estét kívánok, kis figyelmet kérek szépen. Elsődesed azért, hogy fogunk kiavalni. Istennek hála, idén is sikerült rákészülnünk és megszerveznünk a hagyományos színdarabos kosaras bálit. Ahogyan a nóta is mondja, újra itt van a nagy csapat. Ez van, köszönjük szépen, meg szeretném köszönni önöknek, hogy úgy döntöttek, hogy továbbra is folytathassuk a munkánkat, ezért be is fogunk mutatni az első darabunkat, amit elkészítettünk ma estére önöknek. Tehát két Nóti Károly bohózattal készültünk. Az első, az lesz az előétel úgymond, az egy rövid, egyfélvonásos bohózat, amelyiknek a címe a Gomba. Ma este meglátják, hogy melyik a legjobb gomba. Valami ne szólj belé. Mert most elmondom a szereplőket. Gordon, Miklós András, Gordonné, nem Gordon Bleu, hanem Gordonné, hiszen francia nevek, francia darab, Forrodi Bernadett, Bertrand, Fazakas Zsombor, Marie Papulár Noémi, a Zsugó Jó Jennifer. Fogadják szeretettel és jó szórakozást kívánok önöknek. Hallgassatok ide! Két ember találkozik a vonaton. Már elmondtad azt a viccet. Ott, ahogy mondtam. Azt a viccet? Két ember találkozik a vonaton. Már vagy 50-szer elmondtad. Tegnap is elmondtad. De fiam, tegnap én egy egészen másik viccet mondtam. Az is így kezdődött. Ó, Daphne, tehetek arról, hogy minden vicc így kezdődik. Na, hallgassatok ide. Szabad még bennem egy kávását? 6 éve járok magukhoz, de ilyen finomat még nem ettem, mint ez a gombások. Téved, fiam. 7 éve jársz ide hozzá. Az mindegy. Nem mindegy. 1 év differencia. Na de, hallgassatok ide. Két ember találkozik a vonaton, az egyik... Az végén bennünket belőle. Beszélj másról. Igaz, ilyen finom gombás alatt még nem ettem ebben a házban. Egy szóval eddig nem üzlet nálunk a kosz? De asszonyom, hát sőt, talán kezűzek. Én igazán inkább dicsértem. Sőt, állandóan csak kritizál. Egyszer igazán megmondhatnád a barátodnak. De fiam, hát most már igazán nincsen semmi okod arra, hogy ne civakodjatok állandóan. Inkább hallgassatok ide. Remek vicc. Két ember Nem érdekel a vicc. És megtudomásul, hogy akármilyen jobb barátod is a vendégünk, ezt nem vagyok hajlandó elszűzni. Na de én mondom, hogy remek ez a gombásról. Miféle gomba ez? A kacsmenővére hoztam, ő szedte az erdőbe. És biztos, hogy ez az asszony ismeri a gombafajtákat? Talán fél? Na, nem elég, hogy állandóan kritizál. Még azzal is megvádol, hogy meg akarom mérgelni. De ugyanaz, fiam. Bertrandnak teljesen igaza van, a gomba az nagyon veszélyes nő. Nem kell félni. Nem vagyok én olyan elővigyázatlan. Mielőtt a szakácsnőbét találkoznak, adtam egy tányérrel a Cézárnak is. Bocsáss meg, drágám, hát hogy tehetsz ilyen? Hát az én kutyám az nem egy kísérleti lyuk. Igaz, hogy lehet egy ilyen kedves kiskutyát ilyenekre felhasználni? Magának aztán semmi köze. És különben is. Nem történt a kutyának semmi baja. Mondja, kedves barátom, muszáj magának mindenbe beleszólni. Hagyjátok már abba ezt a civakodatnak. Hallgassatok ide. Remek ez a vicc. Két ember találkozik a vonaton. Jaj, jaj! Mi az? Jaj, jaj, Cézár! Mi van a Cézárral? Jaj, Istenem, Cézár kihull! Rémes! Hú, hát ez hú. Meg vagyunk mérgezve. Orvos! Gyorsan orvos, telefonálok az orvos. Hú! Doktor úr,
Nagy baj van, doktor úr. Meg vagyunk mérgezve. Gomba mérgezés. Azonnal jöjjön, doktor úr. Rémes. Hát én olyan rosszul vagyok. Én is. Jaj, Bertram! Bertram! Drága egyetlen életem! Jaj, mi van vele? Mi van vele? Jaj, nem akartam! Nem akartam! Bocsáss meg! Mi az? Hát itt kegedünk. Igen, ide Úgy? úgy. És most hallgass ide. Lehet, hogy mire a doktor kiér, már nem beszélünk. És én árulok neked mindent. Klóti. Nem akarok egy hazugságban meghalni. Vedd tudomásul, hogy Bertrand meg én 7 éve imádjuk egymást. Úgy? Szóval, te azt hiszitek, hogy én hülye vagyok? Azt hiszitek, hogy én nem tudtam? Tudtam? Tudtam. Azt hittétek, hogy én hülye vagyok, csak nem szóltam azért, hogy ne bolygassam a dolgokat. És te nem törődtél a dologgal? Nem. Most, hogy itt vagyunk a halálnak a küszöbén, én is elmondom nektek, bevallom nektek, hogy nekem 7 éve viszonyom van a titkárnőmmel. Igaz? Igen. Most már csodálkozol, ugye? Nem. Nem? Hát miért nem? Mert én is tudtam. És mondja már, sokat szenvedett a szegény kis kutya. Nem, szegény átszaladt az úttesten. Jött egy autó. Pillanat is. Szóval, hogy van az a... Hát, az úgy van, hogy 2 ember találkozik a vonaton. És az egyik azt mondja a másiknak, hogy